Kezdődhet a Dél-Afrika Land. Tarts velünk, mert amit átéltünk, az mindent megváltoztatott. Thank you. Say hi. Sziasztok! Megérkeztünk ide Fokvárosba, és rengeteg kaland vár ránk az itt tartózkodásunk során. Feltettünk nektek is kérdéseket, hogy mit szeretnétek látni innen, ezeket is be fogjuk iktatni a programunkba, és lassan elindulunk az első helyszínünkre. Viszont előtte meséljünk egy kicsit a tegnapi napról. Készítettünk egy pár felvételt, hogy azért mégiscsak tudjátok, hogy mi történt velünk. Szóval 3 órakor felkeltünk, nagyon korán, elindultunk Zürichbe, mert 7 órakor indult a gépünk Amsterdamba, ahonnan egy közvetlen járat indult Fokvárosba. Onnan egy 11 órás út várt ránk, a kiszolgálás a KLM-en valami fantasztikus volt, szerintem jobb, mint a Swissen, hiszen a rövid járaton is kaptunk kaját és italt, amit választanunk is lehetett. A hosszú járaton pedig annyit ettél, amennyit akartál. Nyilván tudjuk, hogy a repülőn a kaja az nem friss, meg nem olyan, mintha beülnél egy rendes étterembe. Ez nyilvánvaló, de akkor is tök jó, hogy volt lehetőségünk választani italt, ételt, meg mindent. Aztán megérkeztünk Fokvárosba, 9:30 volt, átvettük az autónkat, ez viszonylag könnyen ment, úgy, mint eddig bárhol máshol. Egy kis autót béreltünk, egy Volkswagen Polo kategóriát, automatát, hogy könnyű legyen, mert jobb kormányos vezetés van, és szerintem azért váltani nem lenne olyan egyszerű egy jobb kormányos autóval. Itt vagyunk a Földnek a déli féltekén, ugyanannyi az idő most jelenleg, mint akár Budapesten, hát ebben nincs eltérés, viszont itt jelenleg most ősz van. Az azt jelenti, hogy olyan 15-20 fok körül van a nappali hőmérséklet, nekünk tökéletes arra, hogy felfedezzük a várost. És vannak aranyszabályok, mint bárhol máshol a világon. Például e közé tartozik az, hogy ne hagyd semmit sem az autóba látható helyen, de szerintem ez mondjuk Budapesten is ugyanúgy érvényes, vagy Berlinben akár, hogyha a nagyobb városokról beszélünk, illetve, hogy este sötétedés után ne nagyon mászkálj az utcán, mert azért veszélyes, tehát oda kell figyelni ezekre a dolgokra, viszont ha ezeket a dolgokat betartod, akkor elméletileg bajod nem történhet. Szóval nagyon könnyen ide találtunk a hotelhez, bejöttünk, és a biztonsági őr felpattant, és mi csak azt láttuk a recepciós pultnál, hogy le van takarva valami, azt gondoltuk, hogy biztos valamilyen drága dolog, de a biztonsági őr megbögdöste ezt a valamit, és akkor így felkelt a pokróc alól, hogy hello, hát hol vagyok, azt se tudta, hogy hol van nyilván, mert alukált, és el is felejtett néhány dolgot, például aktiválni a szobakártyánkat, a rendszámot beaktiválni, hogy le tudjunk parkolni, és akkor ezekkel így volt problémánk, tehát oda-vissza jártunk még 11 órakor a recepcióra, és mivel elég high-tech a szálloda, meg odafigyelnek a mi biztonságunkra, ezért arcfelismerős bejutás van, tehát először lefotóz minket egy gép, és csak akkor enged át, hogyha felismerte az arcunkat, tehát akkor tudsz átmenni a liftekhez. De ezt majd később megmutatjuk nektek, hogy ez miért van, és miért fontos ez. 11:30-kor végre elaludtunk, és egy fantasztikus reggeli várt ránk. Az a lényege, hogy 350 rand per fő, így tudsz enni itt a reggelizőhelyen, és bármit választhatsz. Mi benedek tojást ettünk, és a háznak a reggeléjét, ami kolbász volt, békön, tükörtojás, és 2 szelet friss barna kenyér. Nagyon-nagyon finom volt ez is, meg a kávé is, meg a frissen facsart
juice is, amit ittunk, úgyhogy most feltöltődve, tele hassal nekivágunk a városnak, gyertek! Szóval így néz ki itt a belső udvar ennek a szállodának, itt vannak körbe a szobák végig, és itt van középen fa, meg zöld növények, tök jól néz ki. És itt van, nézzétek, amit mutattunk, most van itt egy ilyen business center, ugye ilyen van minden szinten. Itt egy kamera már aktiválódott, hogy itt vagyok előtte, és akkor én ide állok, kiírja rögtön a nevemet, meg minden, és már mehetek is be, tehát nyílna az ajtó. Így működik lent is a bejárat például. És akkor 11 emeletes amúgy ez az épület, itt vagyunk most a lobbinál, meg a recepciónál, és nézd, itt van a kamera, már fel is ismerte az arcomat, és már nyílt is az ajtó. Szóval így van megcsinálva ez az egész. Akkor van itt egy fodrász és egy ilyen beauty salon lent a lobbyba, és hogyha itt, ahogy megyünk kifele, itt van ez a Sunny and Irene nevű kávézó, és itt reggeliztünk, és annyira jó volt a kaja, annyira jól nézett ki, így belülről is a dizájn, meg minden, és nagyon kedvesek az emberek. Holnap meg fogjuk nektek mutatni, amikor jövünk be, hogy tényleg fantasztikus. És akkor most elindulunk a piacra. Mi a piacnak a neve, a hivatalos neve? Mojo Marketnak hívják, ez egy ilyen beltéri piac, itt van a szállásunkhoz közel. Ugye mi nem konkrétan a központba szálltunk most meg, de hát hiszen van autónk, ez nem akadály, meg van 2 egészséges lábunk is. És megnézzük ezt a Mojo Marketet, illetve meg fogjuk nézni itt a közeli plázát, hogy is néz ki itt Fokvárosban egy pláza. Vajon olyan, mint otthon, vagy esetleg más. Azért azt látni, hogy a stop táblánál itt is megállnak 1-2 másodpercre, vagy sem. És olyan tengerszag van, igen. Már ezt rögtön éreztük. Hát persze, mert ott van a tenger lent, és fúj a szél, amúgy viszi ezt a kis párás, ilyen kis sós levegőt, meg amire felfigyeltem már, most jöttünk egy sarkot, hogy mindenhova ki van téve vízesedény a kutyusoknak. Nagyon kutyabarátnak tűnik a hely. Ide is értünk ez a Mojo Markethez, tényleg csak 2 sarkot kellett idejönnünk. Ez egy ilyen beltéri kis piac, ahogy korábban is már mondtam, egy ilyen lüktető kis standok vannak bent, minden este élőzene vagy DJ van, és nemzetközi ételeket, kézműves burgereket, illetve afrikai ételeket lehet itt kóstolni. Gyertek, menjünk bent egy kört, nézzük meg, mi enni most nem fogunk, hiszen nemrég reggeliztünk, jó kiadósat, utána pedig lesétálunk az óceánpartra. Igen, és ez annak jó, tegyük hozzá, aki mindenből egy kicsit szeretne kóstolni, nem szeretne sehova se beülni, csak éppen meg szeretné kóstolni Afrika ízeit. Szóval így néz ki, be lehet itt menni, nem csak akkor lehet étkezni, vagy a bárba beülni, hogyha ide bejössz, hanem természetesen az utcáról is. Most még amúgy zárva van a legtöbb kajáshely, de látjátok, hogy nagyon igényesen, nagyon jól meg van csinálva. Tényleg fiatalos, és tök jól néz ki. Biztos vagyok benne, hogy nagyon jó kaják is vannak itt. Este tervezünk majd ide akkor eljönni, hiszen tényleg nincs messze. Iszunk egy jó csapolt sört, mondjuk megkóstoljuk, nézzétek meg, hogy itt még a sörcsap teljesen le van fagyva, annyira hideg a sör. Megnézzük, hogy milyen a hangulat, mert minket is nagyon érdekel. Úgyhogy tartsatok velünk a videó végéig. Lemegyünk a vízpartra, srácok. Azért érdekes, hogy előbb bent voltunk egy üzletben, meg a plázába, közben menjünk, és ilyen kerítés van szinte minden üzlet előtt. Hogy ne menj csak úgy be, hanem tényleg csak akkor, amikor átengednek. Itt
jelenleg most nem tudunk jobban lemenni a vízhez, de azok a sötét foltok, amire figyelmesek lettünk, azok moszatok. Rákerestünk az interneten, hogy milyen moszatok azok, és óriás barna moszatokat itt az Atlanti-óceánnak a hideg áramlatai kihozzák a partra. Ugye azokat lehet itt látni, Afrika szerte, Dél-Afrika szerte, és ugye itt jelenleg, ahogy mondtam, az Atlanti-óceán hullámzik még a parton, viszont, hogyha egy kicsit még elmennénk keletebbre, a Cape Pointhoz, akkor ott találkozik az Atlanti és az Indiai óceán. Vannak a barna moszatok, amik már kisodródtak a partra, és a sirályok előszeretettel lakmároznak közülük, mert valószínű kis halacskákat is találhatnak. Az illatok továbbra is nagyon jók. Imádom ezt a friss tenger illatot. Itt is vannak természetesen szabályok, amiket be kell tartani a fürdőzőknek. Nem lehet grillezni, itt aludni, hangosan zenét hallgatni, alkoholizálni, meg hát nyilván, hogy ilyen körülmények között úszni sem, mikor ennyire hullámzik a tenger, és nagyon-nagyon veszélyes. Látjátok ezeket a nagyon-nagyon hegyes sziklákat? Na, annak, hogyha neki dob a víz, neki dob a hullám, akkor nagyon megsérülhetsz. És ez itt mögöttünk pedig a szállodánk, tök jól néz ki, ilyen zöld épület, 11 emeletes, mi a 3. emeleten vagyunk, és láthattátok, hogy a videó elején a Merci ott az egyik erkélyen beszélt. Akarsz egy rózsát a kocsiba? Jó kis hotelszobánk van amúgy ezzel a rózsacsokorral, meg ezzel az üvegpezsgővel vártak itt minket. Úgyhogy, hoppá, a pohár még épp. Szóval az a lényeg, hogy ezzel vártak minket, úgyhogy ma este majd, mivel tegnap későn érkeztünk meg, majd ma este megkóstoljuk a pezsgőt. Ez egy 2022-es száraz pezsgő. Ez meg el van törve a szára ennek a rózsának, úgyhogy úgy döntöttem, hogy Mercikének leviszem az autóba, hogy örüljön neki. Nagyon finom illata van. Igen, és majd megyünk a borvidékre is, mert itt nagyon híres borok vannak, ugye a dél-afrikai borok, azok nagyon jók. Megkóstoljuk majd Napóleonnak a kedvenc borát is, megyünk egy borkóstolóra, nem a mai napon, csak tartsatok velünk a következő részekben, és akkor meglátjátok, hogy miket fogunk még csinálni. És azt is meglátjátok, hogy kikkel fogunk találkozni. Ez a mi kis autónk, amit béreltünk. Gyere, nézd meg, hogy várlak téged. Jaj, köszi. Nagyon kedves vagy. És most ingyen parkoltunk meg, direkt megkérdeztük, hogy van itt a parkolás, és ingyen van, viszont hogyha szeretnél segíteni egy rászorulónak, akkor tudsz, mert sokszor van olyan, hogy itt állnak az üres parkolóhelyeknél, és akkor mutatják neked, hogy szabad, ide be tudsz parkolni, és ha csak szeretnél, akkor tudsz nekik adni egy kis tippet. És nem baj, hogyha nincs nálad készpénz, QR kódot be tudsz olvasni, és akkor úgyis tudsz nekik adakozni. Amúgy most Fokvároson kívül vagyunk, és azért jöttünk el, mert ezt a helyet imádják a szörfösök. Megnézzük a szörfösöket, megnézzük ezeket a kis házakat, és akkor mesélünk egy picit róla.
ez a városrész nagyon népszerű fürdőhely volt a 19. század végén, főleg a brit gyarmatosítók körében. Tehát nagyon szerettek ide járni, és abban az időben, ugye a viktoriánus korról beszélünk, abban az időben nem volt szabad ott a nőknek nyilvánosan öltözni, ezért felépítették ezeket a kis öltözőkabinokat, mert ezek nem kis halászházak, hanem öltözőkabinok, és akkor itt át tudtak öltözni, és akkor el tudtak menni utána fürdeni. De eredetileg ezek pasztelszínűek voltak, majd később a helyi művészek festették át, ugye ilyen színesekre, zöld, kék, piros, ugye láthatjátok most is, és ez a mai napig megmaradt, és igazából erről is híres ez a rész, meg sokan, amikor Fokvárosra rákeresnek, akkor sokszor ez az első a Témelmantim, illetve ezek a kis házak az elsők, amiket feldob a kereső. És ezek a színes kabinok ugye nem csak szépek, hanem üzenetük is van. Sokszínűség, szabadság, egyenlőség, mert ne felejtsük el, hogy Dél-Afrika nemrég még olyan ország volt, ahol a bőrcím meghatározta, hogy hová mehetsz, hol fürödhetsz, és ezek a színes házak is ezt az üzenetet közvetítik, hogy most a színek összekötnek minket, nem pedig elválasztanak. Itt nemrég még törvény volt az, hogy a fekete és a fehér ember nem lehet egyenrangú. Ez volt az apartheid. Képzeld el, hogy külön WC volt, külön busz, külön iskola, és ha sötétebb volt a bőröd, semmit nem érhettél el. És ez nem a múlt század elején volt, hanem pár évtizede. Majd ugye jött egy ember, Nelson Mandela, aki harcolt, és ezért börtönbe zárták 27 évre. És amikor kiszabadult, nem bosszút akart állni, hanem békét akart. Fontos volt neki, hogy a színes bőrűeket is egyenrangúnak kezeljék, hogy egyenrangúság legyen a színes bőrű és a fehér bőrűek között. Ezért, hogyha amikor ma itt sétálsz, azt látod, hogy a fehérek, feketék, indiaiak, ázsiaiak együtt élnek, és ez mind azért van, mert Nelson Mandela harcolt a jogaikért. Szóval Dél-Afrika több, mint egy látvány. Ez olyan ország, ami megtanít élni, megbocsátani és összetartani. És hogyha már beszélgetünk Mandeláról, akkor az is az érdekességekhez hozzátartozik, hogy az iskolában ugye őt nem Nelsonnak hívták, hanem Rolilalának, csak az angolok nem tudták kiejteni a nevét, és ezért aztán azt a nevet adták neki, hogy Nelson. Közben itt sétálunk a parton, itt vannak ezek a gyönyörű, szép színes öltözőkabinok. Azt is kevesen tudják, csak hogyha utána néznek az életének, hogy 1994-ben, amikor már kiharcolta azt, hogy ne faji alapon lehessen szavazni, hanem bárkinek joga legyen, akkor őt megválasztották az első dél-afrikai színesbőrű elnöknek. Hatalmas nagy tiszteletnek örvendett, hiszen van neki még saját napja, és ez július 18-a, ez a Nelson Mandela nap, illetve a börtönben, amikor börtönben raboskodott, akkor napi 8 órában kőfejtőként dolgozott, és még a börtönőrök is tisztelték, mert volt egy olyan kiállása, egy olyan stílus, egy olyan hajthatatlan stílusa, ami miatt ő egy hatalmas nagy tiszteletet élvezett a vele szemben állókkal. És felmerül a kérdés bennünk, hogy miért is szeretik itt a szörfiskolák, az a több mint 10 itt működő szörfiskola ezt a Muizenbergi partot. Ha megnézitek a hullámokat, ami nekünk is rögtön szembe tűnt, hogy nagyon lágyak a hullámok, nem durvák, és viszonylag sekély a víz. Na ezt szeretik itt az emberek, és mivel sekély a víz, ezért itt is egy picivel melegebb ugye a víznek a hőmérséklete, mint Fokváros más tengerpartján, vagy más óceánpartján, és ezért is szeretnek ide a kezdő szörfösök lejönni, és elsajátítani azt a tudást, amit esetleg más tenger vagy óceánpartokon majd kamatoztatni tudnak. És a Merci már ijesztgetett titeket az nagy fehér cápával, nem hiába, illetve hiába nem hiába, ez döntse el mindenki maga. Ugye itt a nagy fehér cápának az Atlanti óceán, illetve Indiai óceánban ez a természetes élőhelye. És ugye itt is természetesen ezen a partszakaszon is előfordulhat, viszont van shark spotting, azaz cápafigyelés. Különböző színekkel szokták, illetve zászlókkal jelezni azt, hogy éppen milyen idő van, van-e cápa. Na,
vannak akkor a színek. A zöld az a jó látási viszonyok, nincs cápa. A fekete az rosszabb látási viszonyok és hullámok, szél, ami most van. Tehát az azt jelenti, hogy lehet is cápa, meg nem is. Aztán van a piros. A piros az az, hogy lehetnek cápák, tehát látnak is. Fokozott óvatossággal kell bemenni ugye a vízbe. És aztán van a fehér zászló, a békének a színe, amikor itt látnak közel a parthoz cápát, és mindenkit kitessékelnek a vízből. Ugye azt tudnotok kell, hogy a cápa az nem emberevő. Előfordul, hogy rátámad, de nem emberevő. A közeli fókák miatt jönnek egyébként ide a cápák, és előszeretettel lakmároznak belőlük. Itt vannak ezek a kis kabinok közelebbről, jól ide fújta a szél a homokot, és amúgy az összes be van zárva. Ide talán be lehet menni, mert itt le van csavarozva az ajtó. Azért, na, nyilván azért van lecsavarozva, hogy ne költözzenek ide be a hajléktalanok. Nézzünk be itt a lyukon. Na, mit láttok? Semmit. Üres. Szóval most a Boulders Beachre hoztalak téged, ahol szabadon élnek az afrikai pingvinek, és van nekik egy különleges nevük is, azért, mert a hangjuk hasonlít a szamárbőgésre. És hogy hívják őket? Mi a különleges nevük? Jackass pingvin. És nézd, ott pedig hátul, szerintem az nem tudom milyen madár, ez egy kakó? Milyen cuki mi? Júj! Nagyon figyelsz, bizony. Most fúj rám, mérges vagy. Hagylak. Szia! Szóval ezek a fura kis élőlények a szirti borzok, és ők főleg növényeket esznek. Először ránézel, úgy néznek ki, mint egy nagy tengeri malac, de az az érdekesség, az elefánttal egy ágon voltak evolúciós szinten. Szerintem ez azért nagyon érdekes, hogy vajon hogy vagy miként. És már itt van egy kis pingvin. Tehát egész közel mennek az emberhez, nem félnek, viszont azért az ujjunkat ne dugjuk oda, mert csípnek. Én még ennyire közelről soha nem láttam pingvint. A saját élőhelyükön hozzáteszem, mert az ember nyilván ugye állatkertbe megnézi, de így még nem. Előbb hallottátok, illetve most is a háttérben lehet a kis csipogáson, meg a visításon kívül hallani ezt a furcsa, ilyen szamára emlékeztető hangot. Hát ez azért van, mert itt ezek a
Hát ez azért van, mert itt ezek a pingvinek, ugye a jackass pingvinek, akik itt őshonosak, és korábban egy párral kezdődött, és már a 2001-et számlál már itt ez a kolónia, és itt hátul pedig az előbb észrevettük, hogy ott vannak a kis pici pingvinek, a baba pingvinek, azok visítanak úgy, mint a kis madarak, ugye, hiszen csőrösek ők is, és tojásra szaporodnak, és amit hallottak most, ez pedig ugye a nagynak a hangja, ahogy így bőg folyamatosan, és adja ki ezt az elég érdekes hangot. Természetesen őket is, akár hogyha itt vannak melletted és úgy látod, hogy éhesek, nem szabad etetni, hiszen védett állatok, és ezzel megzavarnád az ő életüket, hogyha megetetnéd őket. Szóval bejöttünk most ide, megvettük a sima belépőjegyet, hiszen sikerült egy kicsit jobban utána néznünk ennek az éves bérletnek, mint ami Amerikában is van, és hogyha nincsen tartózkodási engedélyed, vagy nem vagy dél-afrikai, akkor ugye a nemzetközi ilyen nemzeti parki belépőt, illetve kártyát kell, hogy megvedd, ami egy párnak, mint mi vagyunk, az 7000 randba kerül, és mi ezt úgy döntöttünk, hogy nekünk ez sok, hát ennyi nemzeti parkba nem fogunk menni, úgyhogy itt 215 per fő kifizettünk, és akkor ugye mindenhol van lehetőség kártyával fizetni, sőt, ezeknél a nemzeti park beléptető helyeknél szinte csak kártyával tudsz fizetni, szóval ne aggódjatok, hogyha nincsen nálatok készpénz. Azért ilyen sok pingvin ott fönt nem volt, hanem el voltak bújva ugye a bozótosba, viszont itt napoznak most lent a parton. Igen, szeretnek kijönni a napra így a délután folyamán, mikor nem túl erős, és ilyenkor szeretik élvezni. Természetesen ott fönt, ahol mutattuk nektek, ott ingyen is meg lehet nézni a pingvineket. Ez a rész csak arra szolgál, hogy ide lejössz, hogy támogatod a pingvineket is ezzel, hogy megvásároltad a belépőt. A víz sodrásával jönnek ki ezek a pingvinek, nagyon élvezik a vizet, jól érzik magukat, nem hiába vannak itt. És jó őket nézni. És totyognak szépen, valaki csak áll és néz, valaki csinált magának egy lyukat, ott napozik. Nagyon aranyosak. Kis totyogósok. Mondjuk úgy, hogy azért itt sokkal nagyobb élvezet látni az állatokat, hiszen ők itt élnek, ez a természetes élőhelyük. Látod, ahogy itt belemegy a vízbe, vagy éppen kijön, és szerintem a halakra kezdenek el vadászni ilyenkor. A kijárat előtt pedig van itt egy pingvines ajándékból. Nézzük, mit lehet kapni. Póló, bögre, tányér, alátét, tálca, szatyor. Itt igazából nem sorolom fel, mert mi nincsen. Hát minden van. Hogyha ilyen lenne nagy méretben, vennék akkor biztosan magamnak egyet, egy jó pingvines előkét.
Szia pingvin, te is iratkozz fel! Nyomd meg a csengőt is, hogy értesülj a legújabb videókról. Ja, és a csatornatagságról se feledkezz el. Na szia! Nekem erről a képről, vagy erről a tábláról az jut eszembe, ez a ne nyújj hozzá, ne etesd és ne zavard a pingvineket, mert haraphat. Hogyha megharap, akkor még 500 rand büntetést is kapsz. Megbüntetnek, hiszen itt a pingvin rendőrség. Erről az jut eszembe, amikor anyám azt mondta, hogy ne szaladgálj, mert elüt az autó, és még meg is pofozlak. Tehát nem elég, hogy megharap a pingvin, még meg is büntetnek. Szóval így körülbelül ez jutott most eszembe. Az volt kiírva a táblán, hogy be kell nézni a kocsi alá, mielőtt indulunk. Itt vagy pingvin? Nincs itt a pingvin. Simonstownban vagyunk most jelenleg, és a főutcán, és láthatjátok, hogy milyen gyönyörű szép házak vannak itt. Ezek viktoriánus stílusban, kovácsoltvas erkélyekkel, verandákkal rendelkeznek. Simonstownt egyébként egy holland emberről, Simon van der Steerről neveztek el, aki ugye itt tevékenykedett, és az egyik legrégebbi dél-afrikai városról beszélünk, több mint 300 éves múltra tekint vissza. Itt van amúgy a dél-afrikai haditengerészetnek a központja is, vannak itt csatahajók, illetve tengerészeti hajók is, és a britek, valamint a hollandok is sokat állomásoztak itt. A második világháborúban amúgy a brit flottában még egy kutya is belépett, és ezt megörökítették itt a város főterén, és arról lehet látni itt egy szobrot. Elhagytuk a Jóreménység-fokát, gyönyörű volt a naplemente arra felé, most pedig megálltunk egy kilátóponton, hogy gyönyörködjünk, visszafele megyünk most Fokváros felé, és hát azért hagytuk el a Jóreménység-fokát, mert már majdnem be volt zárva a kassa, és nekünk 1 óra nem lett volna elég arra, hogy ott körülnézzünk rendesen, így majd egy másik alkalommal fogunk eljönni. És ez a hely, ahol most megálltunk, ez Scarborough és Fokváros között van, pont most vett le a nap, és nem csak mi vagyunk így, hogy nézzük a naplementét, hanem itt mellettünk is látjátok, hogy ők is megálltak, piknikeznek, esznek, isznak, és jól érzik magukat. De hát miért ne tennék, hiszen ennél szerintem nincs szebb, amit a természet adhat. És szerintem amúgy, hogyha most ide mi is leülünk és megnézzük a teljes naplementét, már a fele nap eltűnt ott a horizonton, annyira megnyugtató és annyira gyönyörű csak itt ülni és nézni. You're like a ghost in my mind. I can't escape you. I need to believe it was right letting you go. 'Cause you are like a ghost in my mind. I wanna escape you, but I do not believe it was right letting you go. I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? 'Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart. I'm seeing your face in my dreams. Ezzel a 2022-es QVA száraz pezsgővel vártak minket, úgyhogy most ezt meg fogjuk kóstolni. Tehát az interneten, hogy ez egy kiváló minőségű dél-afrikai száraz pezsgő, és azt írták az interneten, hogy ezt a típusú pezsgőt is sámpányi eljárással készítik. Ugye mi már jártunk Sámpányba, a pezsgőnek a hazájába, és esetleg azt a videónkat még nem láthatok, akkor ide kattintva nézzétek meg. Na, egészségünkre!
Hú, de jó illata van. Hát ez nagyon finom. Amúgy egyáltalán nem tűnik száraznak az íze. Rögtön ami szembe tűnt, az az illata a zöld almára hasonlít, és az elején az íze is. Igen, nagyon. Azért, ahogy jöttünk Fokváros felé, útközben láttuk a nagy társadalmi különbségeket. Ugye azért voltak nagyon gazdagok, és ők általában lakóparkokban laknak, őrzött lakóparkokban, ami hasonlít az amerikaira, de mégis más, mert jobban őrzik. Több kamera van, akkor sok helyen áramot vezetnek a kerítésekbe. Szóval így kell elképzelni ezt, hogy biztonsági intézkedések itt. És akkor vannak ezek a nagyon szegények, akik ilyen favellákba élnek, ilyen blokkokba, és nyilván itt is van nyomornegyed. Ha tudunk, szeretnénk elmenni, hogy megmutassuk azt is, hogy mégis hogy élnek, és azért ezt a saját szemünkkel elég durva látni, főleg így, hogy csak nem is vagyunk a nyomornegyedben, hanem csak így útközben vagy, és akkor látod, hogy az emberek ott teregetnek az utcán, akkor ott árulják a főút mellett a portékáikat, tele van minden szeméttel, a gyerekek örülnek, hogyha egy labdájuk van, és azzal tudnak játszani, olyan komoly szegénység van itt. De ezt leszámítva nagyon örülünk, hogy itt vagyunk, meg nagyon tetszik, amit eddig láttunk, és reméljük, hogy a továbbiakban is így leszünk majd ezzel, majd nyilván meglátjuk, és azt fogjuk elmondani, amit tapasztalunk, meg történik, meg amit gondolunk, hogy ezzel is tudjunk nektek segíteni. Úgyhogy majd a végén úgyis lesz egy összegzés, és majd abban hallani fogjátok, hogy összességében milyen volt ez a dél-afrikai út. Nem sokára akkor megyünk enni, és titeket is magunkkal viszünk, hogy legalább a kamerán keresztül jól lakjatok. Na, közben bejöttünk, már itt vagyunk a helyen, és azért most már van élet. Menjél akkor, nézzük meg, hogy milyen a hely. Reggel, amikor itt voltunk, vagy délelőtt, akkor nem ilyen volt a hely amúgy, és kurva jól néz ki. Is van, hallod? Ilyen blues jellegű. Kapcsold be az aktív stabilizátort. Gyere, menjünk ide hátra. Itt osztriga is van, meg jobbnál jobb pezsgő. Wow. Ez pedig ilyen tanksör, emlékszem, amikor Pilsenben voltunk, beültünk egy étterembe, és ott is ilyen tanksört kínáltak, nagyon-nagyon finom volt. Megkóstolod? Igen. Itt van, hogy Hollandiából hozták, május 7-én ezt itt. Azt beszéltük a Mercivel, hogy eszünk egy jó smash burgert. Valami jó fajtát. Lehet, hogy egy ilyen mexikóit megkóstolok. Nincsen az a tipikus afrikai étel, úgyhogy most akkor ilyet fogunk enni, mert ez van most hozzánk közel. Burritót, vagy pedig quesadillat. Itt meg olyat sütnek, mint a lángos, és kérik, hogy kóstoljuk meg. Thank you so much. Az illata olyan, mint a lángosé. Viszont az íze, az kevésbé, olyan lapos már nagyon, de finom amúgy. Csak zsírba sütik, vagy olajba sütik ki. Nagyon extra amúgy, csak ilyen lapos lesz. No? But you know it in You know, or someone is coming from
Hungary. Really? Here for this market? No, it was in the Wonderland. Ah, I understand. So it was, they closed down that market. Ah, that's why. That's why. But you know, okay, this is very kind. So, thank you so much. Have a good one. Azért ez komoly, srácok, szóval itt a beszélgetésünk elejét az előbb azt nem hallottátok, de elkezdtünk beszélgetni, oda mentem hozzájuk, miután megkóstoltam, hogy amúgy, srácok, ez konkrétan olyan, mint a lángos, csak ugye sokkal laposabb, és tudták, elkezdtem nekik magyarázni, hogy tudjátok, ez a tradicionális magyar, a lángos, és még meg is kérdeztek, szóval rögtön tudták, hogy miről van szó, és ez amúgy ilyenkor olyan libabőrös érzés, amikor itt vagy basszus Dél-Afrikába, Fokvárosba, és tudják a magyar lángost. És amikor elkezdtem mondani, hogy amúgy mi nem ilyen feltétekkel szoktuk enni, akkor a hátsó szakács elkezdte mondani, hogy ja igen, tejföllel, sajttal és fokhagymával. So hi guys. Oh, okay, thank you so much. Thank you. It's amazing. Look like amazing. Thank you. Marha jól néz ki, és nagyon finom az illata. Thank you guys. We will come back. Thank you. Meg lehet kóstolni a tanksört. Ez nagyon finom. Ez nagyon extra. Aha. Oké. Látjátok, srácok, ahogy csapolja, az is nagyon extra, és a pohár szélére egyáltalán nincs ráragadva a buborék, mert tiszta a pohár. Úristen, és nagyon extrán néz ki ez a sör. Borzasztó jó. És mindenhol lehet kártyával. Természetesen mi is mindenhol kártyával fizetünk, telefonnal ráadásul. Megvan a burger, van hozzá rántott hagymakarika, és még sült krumpli is. Nézzétek meg, hogy milyen extra jól néz ki. Úristen! Elvettem egy lángos, hát ilyen lángos még nem ettem, amin avokádó van, meg paradicsom és rukkola, de kíváncsi vagyok. Nagyon jó. Tényleg finom. Senki ne vegye a lángos meggyalázásának, hogy jaj, hát nem tejfölös lángos, fokhagymás, hanem ezt úgy kell nézni, hogy srácok, amúgy konkrétan a világ túlfelén, a másik féltekén ismerik, és megihlette őket a magyar lángos. Nézzük meg, hogy milyen a tanksör. Hozzátartozik, igen, mert hozzátartozik az igazsághoz, hogy már harmadik hete nem ittam alkoholt. Igaz, hogy nem kaptam még érmét érte, de csak azért nem ittam, hogy ezeket a fantasztikus új dolgokat, mármint a dél-afrikai borokat, meg a sört, amit esetleg kipróbálunk, jobban tudjam értékelni, úgyhogy lássuk. Keserű. Ezt tudom is, hogy mihez tudnám hasonlítani rögtön. Ez a Dreher idegkoklóshoz tudnám hasonlítani, szinte egy az egyben ugyanolyan az íze. Te mit gondolsz? Nekem nagyon tetszett. Jó. Na én most megiszom ezt a lángossal. Kérsz te is azért? Nagyon meleg és nagyon finom. Szerintem nagyon extra íze van. Finom. Tényleg jó, hogy tett bele ezt a white szószt amúgy.
finom. Nem csípős egyáltalán. Kellemes. Kb. Mindezért olyan 22 eurót fizettünk. Igen. És azt felfelekedek itt. Csak megkóstolom, mert én Folyik. folyik, mindjárt fölé hajolok. Csak mondom, hogy megkóstolom, mert én annyira nem vagyok híve a marha húsevésnek, meg a sertés húsevésnek. Úgyhogy, ja. Elsőre olyan, mint egy Burger King-es hamburger, konkrétan olyan az íze. Igen. Egy kicsit füstös íze van, valószínűleg azért, mert faszéren sütötték ki a húst. És szerintem neked nagyon ízleni fog. Most te jössz. Gyere a Itt a papához. hamburgermester. Na, halljuk. Tényleg Burger King. Ugye? Igen. Mondom. És 100% marhahús buciból van, 2 darab hús, bacon, úristen! A zsömle nyilván nem Burger King-es, de a húsi, az konkrétan Ugye? ugyanaz. Úristen! Csak az a különbség, hogy itt nem hozzáadott ízfokozó van, hanem ez tényleg faszénen sült. Úristen, basszus! Nagyon extra íze van. Örülünk, hogy ma is velünk tartottatok, hogyha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, legyetek csatornatagok, hogyha szeretnétek plusz videókat, mert hamarosan jönnek azok is, és sorsolunk minden egyes útunknak a végén, ahogy most is megtesszük. Itt van, hogy mit lehet nyerni a csatornatagoknak, ennek a videósorozatnak a végén. Tartsatok velünk a legközelebbi részben is. Sziasztok! I tried but couldn't